Finom, gyors és laktató. Pajti, a gasztrofelelős, a fő éhenkórász. 2 tojást elkeverünk. Olvasztott vajat hevítünk, és ráöntjük a tojást. Rátesszük a sonkákat, kolbásszal is helyettesíthető. Megszórjuk sajttal, ízlés szerint fűszerezzük. Van, amikor csak sót és borsot teszek rá. Ráhelyezzük a tortillalapot, laza, határozott mozdulattal megfordítjuk. Megsütjük a tortillalap másik oldalát. Félbehajtjuk. Majd ismét félbehajtjuk. Írd meg kérlek kommentben, hogy honnét nézed a videót. Ha tetszett a videó, kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozz fel.